Bonjour et bienvenue à vous, chers téléspectateurs. Au cours des leçons suivantes, nous allons apprendre un nouveau temps verbal, le futur proche au pluriel. En ce qui concerne le vocabulaire, nous allons apprendre le nom de quelques animaux de la forêt. Installez-vous confortablement et allons-y. Köszöntöm a kedves nézőket, lássunk is neki a tanulásnak. Az előző órákon megismerkedhettek egy új igeidővel, a közeljövővel egyes számban, ezúttal pedig a többes számot fogjuk megtanulni. Ezt az igeidőt használja a francia nem sokára bekövetkező események, előrelátható események, előre eldöntött cselekvések, illetve hirtelen elhatározás esetében. Ami a szókincset illeti, néhány erdei állat nevét fogjuk megtanulni. D'abord, voyons des élèves et leur institutrice à l'école. Ils parlent de leur programme pour le week-end. Nadine, qu'est-ce que vous allez faire ce week-end? Nous allons faire du camping à côté d'une forêt. J'espère que nous allons voir quelques écureuils et des chevreuils. Et vous, Pierre, qu'est-ce que vous allez faire? Mes parents et moi, nous allons faire une randonnée dans les montagnes. Je voudrais voir des ours et des sangliers. Et tes frères, est-ce qu'ils vont aller avec vous? Non, ils ne veulent pas venir, ils vont donc rester à la maison. Az iménti szituációban néhány kisdiákot láthattak, akik a tanárnőjükkel a közelgő hétvégi programról beszélgettek, közben a közeljövőt használva többes számban. A most látható kérdést a tanárnő tette fel a kislánynak többes szám második személyben ragozva az állei segédigét, mert az egész családról kérdezi a kislány. Nadine, mit fogtok csinálni a hétvégén? Nadine, qu'est-ce que vous allez faire ce week-end? A most látható mondat a kislány válasza az előző kérdésre, ezért mivel a közös családi programról beszél, többes szám első személyben ragozta a segédigét. Láthatják továbbá a mondatban két kedves kis erdei állat, a mókus és az őz nevét is többes számban. Remélem, hogy fogunk látni néhány mókust és őzeket. J'espère que nous allons voir quelques écureuils et des chevreuils. À présent, revoyons la conjugaison du verbe aller au pluriel. Most pedig, mivel a közeljövőt az aller megy segédigével kell ragozni, először elevenítsük fel ennek az igének a ragozását többes számban, Jean-Marie segítségével. Veuillez répéter après moi, s'il vous plaît. Nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Pour continuer, apprenez le futur proche au pluriel avec moi. Prenons l'exemple du verbe faire. Itt az ideje, hogy megtanulják Jean-Marie segítségével a közeljövő képzését többes számban. Vegyük példaként a faire csinál főigét. Veuillez répéter après moi, s'il vous plaît. Nous allons faire. Nous allons faire. Vous allez faire. Vous allez faire. Ils vont faire. Ils vont faire. Elles vont faire. Elles vont faire. Enfin, faisons un exercice pour pratiquer l'utilisation du futur proche au pluriel. Végül csináljunk egy feladatot a közeljövő gyakorlására többes számban. Egészítsék ki a következő mondatokat az aller ige megfelelő alakjával. Complétez les phrases suivantes avec la forme correcte du verbe aller. Ce week-end, nous allons faire du camping. Voilà la bonne solution. Ce week-end, nous allons faire du camping. Qu'est-ce que vous allez faire cet après-midi? Voilà la bonne réponse. Qu'est-ce que vous allez faire cet après-midi? Mes amis allaient faire une randonnée. Voilà la bonne solution. Mes amis vont faire une randonnée. Au cours de la leçon suivante, nous allons apprendre quelques mots concernant les animaux de la forêt. A következő órán néhány az erdő állataival kapcsolatos szóval bővíthetik majd szókincsüket. Merci beaucoup de votre attention. À bientôt. Et d'ici là, n'oubliez pas de consulter notre site internet www.mediaclick.ch.